Hát szeretettel köszöntök mindenkit mai estén. Látom, hogy elég kevesen vagyunk, de már így alakult. Először is szeretném megköszönni Fülöp Erik polgármester úrnak a segítséget és lehetőséget, hogy megteremtette nekem ezt és helyet biztosított. Magamról csak annyit, aki nem ismerne. Szepsi Sándor vagyok. 14 éves korom óta írok verseket. Mikor 14 évesen elkezdtem verseket írni, akkor még csak álmodoztam arról, hogy egyszer saját kötetem lesz. József Attila már gyerekkoromban is nagy hatással volt rám, ez a mai napig így van. Ez is, talán ezért is jó példaképem. Hasonlít a lelkivilágunk, a gondolkodásmódunk. Évekig csak a fióknak írtam magamnak, és végülis azért, hogy kiírjam a magamban rejlő gondolatokat, érzéseimet. Számomra az írás nem csak egyfajta időtöltés és hobbi, hanem ilyen lelki megnyugvás, terápia. Mondhatni, igen, lelki megnyugvás végül is egy formája. 20 év után elmondhatom, hogy túlszárnyaltam a gyermekkori álmaimat, mert ugye egy kötetről álmodoztam. Most 5-nél tartok, és szeretnék még több könyvet kiadni, amíg tudok. Minél többet támogatni a tehetséges fiatal írókat, költőket, zenészeket, és aki tehetséges. Könyveimről annyit, 2010-ben jelent meg első kötetem, Érzések címmel, saját magánkiadásban, majd ezen felbuzdulva 2011-ben megjelent a Remény címmel második kötetem, 2012-ben a Holnap magazin gondozásában jelent meg a Álmok útján címmel. 2013. június 4-én, pont a születésnapon jelent meg a negyedik kötetem, az Élet igazságai címmel, ami csak Ausztriában került forgalomba. És 2013. novemberében jelent meg ötödik kötetem, a Szikrák címmel. Emellett 23 antológiában jelentek meg verseim. Azt hiszem, hogy erre gyerekkoromban nem is gondoltam, hogy ez így lesz, de hálás vagyok a sorsnak, hogy ezt megadta nekem, meg azt is, hogy itt lehetek. És akárhol jártam eddig, akár még városban, mindig megkérdezték, honnan jöttem. Tiszavasvári. Én büszkén mondtam, hogy Tiszavasváriból jöttem, és ezután is így lesz. Köszönöm szépen, mit akartam. Átadnám a szót a fiatalságnak. Először is Arató Martinnak és Lipták Sándornak. Kérem, hallgassák őket szeretettel. Nos, a költővel, Sepsi Sándorral 2 évvel ezelőtt találkoztam először egy Váci Mihály szavaló versenyen, ahol ő, mint zsűri elnök vett részt, ha jól emlékszem. Azóta az ő felkérésére hugommal, illetve Sanyival és én többször dolgoztunk együtt, többek között Nyíregyházán, illetve Tiszalökön is. Most is egy ilyen felkérés miatt vagyunk itt, amit nagyon szívesen fogadtunk. 2 verset fogok előadni, illetve 2 dalt, saját szerzeményi dalt fogunk eljátszani a következőben. Fogadják szeretettel! Sodor az élet. Sodródunk az árral, az élet tengerében.
vérben fürdünk, és élünk rettegésben. Sorsunk szekerét már nem mi toljuk, minden nap csak a boldogságot gyászoljuk. Sebzett szívünk fájdalommal tele, az átkozott sorsunk lesz örök végzete. Zsebünk üres, könnyes a szemünk, mert nem lehet jobb keserves életünk. Elsodor majd minket az ár. A parton talán egy jobb élet vár. Csillagok alattunk, mi mindent feléltünk, és mindent feladtunk. Elfelejtünk mindent, együtt jót és rosszat, egy hajszál tart még minket, és a gőg az, ami mozgat. Csak tol minket egyre, a szakadék szélére, ne féltek a halált, ha majd zuhanunk a mélybe. Csillagok felettünk, és csillagok alattunk, mi mindent feléltünk, és mindent feladtunk. Minek szebb jövő, ha nincs ki megélje, csak gépek és árvák, és mégis megérne. Még egyetlen próbát, a betöretlen lóhát, új utakon járni, és újra megtalálni. Csillagok felettünk, és csillagok alattunk, mi mindent feléltünk, és mindent feladtunk. Csillagok felettünk, és csillagok alattunk, mi mindent feléltünk, és mindent feladtunk, feladtunk. Feladtunk, mi mindent feladtunk, feladtunk. Elfajzott világ. Fegyver a kezekben, bicska a zsebekben, kés a szívben, még a szemserebben, drog a vérben, lent vagy a mélyben. Nem érhetünk itt ma már békességben. Megöl a sok vegyszer, mit nem tilt a rendszer. Azt mondják, minek a tiltás? Úgy is meghalsz egyszer. Arra is megvannak az okok, hogy így élnek a fiatalok. Elfajzott a világ. Alkohol és parti drogok. Kérdéseinkre senki nem felel. Az erőszak minket átölel. Mivé lett ez a világ? Itt minden nap félni kell. Vér, könny és fájdalom. Rettegés az arcokon. Szánkat befogják, a törvény vág minket pofon. Programozott világban élünk, ahol már arra sincs pénzünk, hogy létezni tudjunk. De dolgozunk és éhezünk. Elkényeztetett, az első percben elcseszett. Generáció, sajnos valós vízió. Szűk látókörű, a változás nem egyszerű. Sötétségben élő, saját árnyékuktól félő emberek. A világ minden táján kúsznak vissza,
a teremtés fáján, gyógyszeren élő majmok hadserege, ó, egy szörnyű álom, de mikor lesz már vége? Elszegényedett, tévé előtt nevelkedett generáció, sajnos valós fikció. Sokat szenvedett, válasz úthoz érkezett, döntésképtelen, ez a mese végtelen. Emberek a világ minden táján kúsznak vissza a teremtés fáján, gyógyszeren élő majmok hadserege, ó, egy szörnyű álom, de mikor lesz már vége? Emberek a világ minden táján kúsznak vissza a teremtés fáján, gyógyszeren élő majmok hadserege, ó, egy szörnyű álom, de mikor lesz már vége? Remélem megérted verseimet. Verseimre néha kritikát kapok. Azt mondják, csak kesergek és sírok. De van, akinek az a baja, hogy túl szomorú versem minden sora. Vagy túl rövid, vagy túl hosszú. Témáim élet, halál, koszorú. S van, akinek az sem tetszik, ha a szerelmes vers a legszebbik. Csak amit érzek, azt adom át, hogy megértsék a lelkem szavát. Olyan a vers, amilyen a költő lelke, és minden érzés ott lapul benne. Azért heti meg ezeket a verseket, ki valaha is örült vagy szenvedett. S ha valakinek könnyeket csal a szemébe, nekem akkor már mindez megérte. Mert verseket csak szívből lehet írni. A gondokat így lehet kibírni. Megnyugvást ad és könnyebb napokat. Remélem, te megérted ezeket a sorokat. A pénz. Az én nevem a pénz. Én uralom a világot. Teszek tönkre sorsokat, sok családot. Teszek tönkre rengeteg életet, kapcsiságot és önzés szülök. Senkivel nem békülök. Az én nevem a pénz. Értem, ölni is képes az ember. Miattam előkerül bármilyen fegyver. Irányítok sorsokat, életeket, nélkülem nem tudsz élni. De ha sok vagyok, megtanulsz félni. Az én nevem a pénz. Emberekkel bőszen játszadozom. Ha lebecsülnek, azt is kibírom. Értem, tanulsz, dolgozol, rajta múlik, mennyit érek neked. Hányszor koptatod, értem, a kezed. Az én nevem a pénz. Nélkülem te senki vagy. Eladnád, értem, akár a családodat. Ha sok vagyok, neked egyre több kell belőlem, de te is ott végzed. Egy sírgödörben. Szegény magyar. A magyar ember élete sivár, a gondja egyre nő. Kiírtanak minket, mint a gyomot, ránk tukmálnak minden gondot, jöhetne egy új megmentő. A magyar föld nem eladó, a sok is a miénk. Minden népnek arra fáj a foga, hogy a magyar földet megkapja.
De e föld nélkül mi mivé lennénk? A magyar nép csak szenved, mások meg vígan élnek. Népünk élete mostoha, a magyar csak fogy, ahelyett, hogy szaporodna. S minden gond marad a szegénynek. Mert aki gazdag, annak nincsen semmi gondja. Azt teszik, amit csak akar. Egy gondja van, kevés az ital. A szegénynek meg korog a gyomra. Szeretve lenni. Szeretve lenni egy csodálatos érzés, s ha valakit megszeretünk, ránk tör a féltés. Szívünk aggódni kezd, csak érte dobog. Ha szeretünket baj éri, őszintén zokog. Amikor látjuk a mosolyt az arcán, akkor vagyunk boldogok tiszta szívből, igazán. Minden gondolatunkat csak ő tölti ki, azon jár az eszünk, vajon hogy telnek napjai. Ilyenkor fáj a hiánya. Hiányzik minden szava, mert ő lett nekünk az élet sava borsa. Szeretve lenni ezért nagyon csodás. Ez a legszebb dolog. Ez nem vitás. Bárcsak lehetnék madár. Reggel kinéztem az ablakon, és egy madarat láttam repülni. Elgondolkodtam, de jó neki, mert övé az egész világ. Ha úgy akarja, a földre leszáll, és nem parancsol neki senki. Szabadon él ég és föld között, jó lehet így szabadon élni. Bárcsak lehetnék én is madár, elrepülni bárhová, ha kedvem úgy tartja, s nem lennék-e földrabja. Bejárnám az egész világot, azt tehetném, amit csak kívánok. Élvezném, hogy szabad vagyok, hogy enyém az egész világ, és boldog lennék, hogy repülni tudok. Talán akkor nem fájna semmi, mert a szabadság madara lennék. Az embereken jókat nevetnék, de ha szárnyamat megsebeznék, akkor én is a földön élnék. Vagy elhulnék egy hamar, mert szárnyak nélkül nem lenne életem. De visszavárna a föld és a végtelen. Vagy elnyelné a fekete föld engem, s elmúlna mindaz, mit szerettem. Az utolsó út. Elindult ő a hosszú útra, hogy mi vár rá, nem sejtette. Szívében szeretet volt, de a félelem ott lapult benne. A bal szerencse útját állta, ez lett sajnos a veszte. A jó szándék a szívébe volt zárva, s őt el nem eresztette. A végsőkig küzdött az életéért, de egyedül kevés volt. A drága vére, mert gyermekeit védte, az utca kövére folyt. Áldott jó szívért, ez lett a fizetsége. Véget ért az út. Kár volt. Igen, kár volt érte. Ez volt az ő utolsó útja, az élettől a búcsúja. De emlékét a szél még érünk, a szívünkbe fújja. Hosszú útra ment. Már egy más világban jár. Maradt a gyász, dermedt a csend, s a hiánya nagyon fáj. Miért kell félbe élnünk? Miért kell a fájdalom? Ő még köztünk él. Vagy ez csak álmodom? A szegények nyomora. A szegénység is egy életérzés, mint egy megállíthatatlan vérzés. És csontig hatol a fájdalom. Néha egy szelet kenyér mindennél többet ér, s mosoly van az arcokon. A kis dolgok is boldoggá tehetnek. Van, kik akkor boldogok, ha ehetnek, és nem kérnek mást. Van, ki bármit megtehet, s van, kinek egy falat étel életet jelent, vagy az életben maradást. A szegények fájó nyomarát csak az, ki benne él, az érzi át, rajtuk csak ő segít. De az, ki tele van pénzzel, nem érdekli, mi van a szegénnyel, ő másoknak virít. Kinek hajléka,
se étele nincsen. Miért kell kitaszítani innen, ebből a világból? Ő is ember úgy, mint bárki. Szeretni tud, mint akárki. De nem boldogul magától. Mert a gazdag és a szegény egyformán érző lény. És mindkettő ugyanott végzi. Ott lent, a sötét föld mélyén. És hogy mennyi pénzed volt, azt a legvégén már senki nem kérdi. Nálam jártál. Hajnalban nálam jártál. Itt hagytál illatod. A fehér hóban ott volt lábnyomod. Sűrűn volt a hó. A kályhában pattogott a tűz. És szívemben éreztem. Mindent te hozzád fűz. Apró lábnyomodat végig követtem. Azon a téli estén egy angyalt kerestem. Tudtam jól, hogy a nyomod hozzád elvezet. De a sűrű hóesésben mindhamar elveszett. Hajnalban nálad jártam, vagy csak álmodtam. Minden neszre felébredtem, s fennmaradtam. Eltűnt minden nyomod úgy, mint az illatod. Legközelebb, ha jössz, ugye a szíved itt hagyod. Szeretném, ha jönne még. Szeretném, ha jönne még egy szebb, egy jobb világ, ahol békében él az ember. Nincs erőszak, se fegyver, és sírunkra minden nap jut világ. Szeretném, ha lenne még szeretet és boldogság. Megszűnne minden fájdalom. Mosoly lenne az arcokon. Legyen ez a valóság. Szeretném, ha felnőne egy boldog nemzedék. Hogy öröm legyen élni, soha ne kelljen félni. Csak ennyit szeretnék. Hogyan vártalak? Úgy, mint az éjszakára, ha fölvirrad a nap, mint délutára jön az alkonyat. Mint mikor szellő jelzi a felgeteget, ezer pici jelből éreztem jöttedet. Mint tavaszi reggel a napsugarát, fagyos téli estén jégcsap illatát. Mint gyümölcs ízét, vagy tejet, kenyeret, pedig nem is láttalak, még nem ismertelek. Mint fény az árnyat, záport a virág, patak a medrét, madarat az ág. Mint sóhajos nyári éjjel, a fák az eget, mindenkinél jobban, téged így szerettelek. Hadd legyek! Hadd legyek nap, kis szíved közepén. Mézajkodon öröm, ha nincs remény. Hadd legyek szeretőd, életed és álmod, a legszebb, a legdrágább neked ezen a világon. Hadd legyek fény, mely szemedben csillan, lelkednek tükör minden pillanatban. Hadd legyek szellő, mi sejmes hajat fújja, gyere csókolj engem újra, meg újra. Hadd legyek eső, mi elmossa rossz kedved, búskomor arcodat mosolygósra festem. Hadd legyek kincs, mit semmiért nem adnál, kit soha senkiért el nem hagynál. Hadd legyek párod, jóban is rosszban, míg szerelmes szívem utolsót nem dobban. Voltam. Voltam rossz, és voltam jó. Voltam király és alattvaló. Néha koldus, sokszor árva. A lelkem hűvös ketrecébe zárva. Néha ördög voltam, néha angyal. Este gonosz,
de nyugodt nappal. Éltem úgy, ahogy jól esett éppen, földre rogytam, vagy szálltam az éppen. Voltam hű és hűtlen, vagy voltam megcsalt. Sokszor a magány a szívembe mart. Hol gazdag voltam, hol szegény. Vagy elnyelt a föld, vagy húzott az ég. Bátor voltam, bár néha féltem. De mindig csak is az álmaimnak éltem. Ahogy az évszakok változnak, úgy változik a hangulatom. Ahogy elmúlik az élet, úgy múlik el minden fájdalom. Ahogy az idő őszből télbe vált, úgy változik bennem az érzelem. Ahogy tavaszból lesz nyár, úgy lesz magányból szerelem. Ahogy a madár elhagyja a fészkét, úgy hagyja engem a bánat. Ahogy az anya csókolja a gyermekét, úgy csókolja valaki a számat. Ahogy este lemegy a nap, s csillag lesz a fekete égen. Ahogy estéből lesz reggel, úgy leszek ott valaki szívében. Őszből nyár. Nézd az őszi leveleket, ahogy ringatóznak a szélben, a vonuló gúlyákat, darvakat, ahogy repülnek fönt az égen. Ősszel a természet haláltusáját vívja, míg el nem jön a tél. Decemberben meghal, ha beköszönt a hideg, de tavasszal új életre kél. Rügyezni kezdenek a fák, a nap is előbújik, és az emberek jókedvűek, mert hamarosan eljön a nyár. A természet új ruhába öltözik, a madarak is vígan csicseregnek. Nézd a nyári leveleket, oly zöldelnek a fákon, a gyümölcsöket, virágokat. Az hirdetik, szép az élet nyáron. Fénykép. Csak egy másodperc, egy kattintás, és megmar az örökre. Pedig nem más, csak egy mozdulatlan kép. Sok év után, ha előveszed, talán megkopod, de elhiszed, mert még ugyanúgy néz. Téged néz az a szempár, az a test még ugyanúgy áll, ő semmit nem változott. Ha sokáig elmerengve nézed, őt magad elé képzeled, s a kép rögtön filmre vált ott. Forog egy filmkocka a múltban, pörgeti az agyad gyorsan, s te mindent visszaidéznél. Néhány percbe sűríteni az emlékeket egy kép által nem lehet, de az időben szívesen visszamennél. Amíg nézed, addig forog a film. Az emlék nem enged, hív, s te siratod a visszahozhatatlant. Leraknád a képet, de a múlt nem enged. Remegni kezd fáradt kezed, s a fiókba rejted az örök halhatatlant. Végezetül szeretnék még valamit elmondani. Üzenni szeretnék mindenkinek, hogy akinek vannak álmai, céljai, ne adja soha fel, mert az álmok egyszer valóra válnak, ha nagyon akarjuk, és teszünk is érte. A példám is mutatja. Ezzel kapcsolatban szeretnék
egy buzdító verset előadni. Címe: Még nem késő. Még nem késő áldozni a jóra, de messze még a cél. Aki nem adja fel, az mind célba ér. Még nem késő újra kezdeni, még bármit lehet. Ha akarod, az álmod téged is a csúcsra vihet. Még nem késő a padlóról felállni, felemelt fővel, s minden rossz elmúlik, szép lassan, idővel. Soha nincs késő semmihez, bármit lehet, bármikor, akkor is, ha fiatal vagy, s ha elszaladt veled a kor. Osztam könyveket, ha esetleg valaki szeretne vásárolni, akkor megteheti, vagy várom a kérdéseket, kötetlen beszélgetésért, ha belefér.